Kellemes napsütéses időjárás, mit szólok kellemes? Ki menni inkább, azt tessék megmondani nekem. Nem tudom, zseton te menni? Nem akarok én zsetont tenni, ki akarok menni. Az időjárás nagyon fassa, mert süt a nap, hétágra. Én nem szabad futás közben elhagyni a sávot, tessék sávon maradni. Sávon maradni? Versenyzek? Hát? Jó, utálom a saját hangomat visszahallani, úgyhogy kapcsol ki. Vagy nincs rajta hang, ugye nincs rajta hang, csak kép. Tátox, igen. Na. Már csak egy órácska és szarigázunk. Tessék látni, szóval kb. Így nézek én ki Depeche Mode koncert után, megigazítom most magamat, ilyen távolsan. Így, és szarig vagyunk ázva. Remélem anyám fényképezőgépe vízálló, mert ennyimet nem hoztam el. De a vízálló akkor jó lesz. És olyan a körben, hogy mindenki kávét vesz, minden lószart, minden 60 korona, azaz 2 euró, egy zsetonért. Egy fene. Na bassza, meg úgy néz ki, falat kell másznunk, nincs itt rendes kijárat, de van, csak sokan vannak. Rendes kijárat, kb. Arra. De az a hogy én a mászás személy szerint kihagyom, mert csúszik egy picit, látom látni embereket, hogy másznak. Kurnyék, de már fázok, úgyhogy menjünk a tömegbe. Idézem Kriszt, azt mondja... Kurnyék, én már fázok, úgyhogy menjünk a tömegbe. Jó, akkor menjünk a tömegbe, mert ott segbe melegítik az embert legalább. Nem tudom, fölmásznak a bácsik meg a nénik a tribűre, de mi a faszomat honnan, hol jutnak? A house van lejárat lépcsőn. Gyakrabban kéne foci meccsre járnom ezek szerint. Utoljára Datszóvanon voltam. Remélem, hogy nem vernek meg minket. Szóval... van tojtó is. Menjünk a tojtóiból, nem esik az eső. Nem hiszed el? Mászni akarsz? Na, én nem mászok, az tüskés. Ott még főszúródott. Drága a seggem. És Krisz eltűnt valahol a megben. Eltűnt, én meg keresem. Megvan. Krisz elfelejtsem, mit szól a szervezéshez. Most már itt dugó van. Dugó, érted mi a dugó? Nem jutunk tovább. Nem baj, kapcsolódni. Nincs bekapcsolva. Na, nincs, persze. Azért tartod így ilyen. Hát edzem a kezemet. Aha, jó. Fázom? Aha, tök vizes vagyok. Mindenhol így. Igen. Aztán nem is rityára áldott, vagy hogy mondják, kripityára áldott? Nem tudom. Csattog a haszamon a víz. Kriszta csattogtat. A bejárat már nincs messze, már csak van 1 óra. 1 óra se bejáratnál vagyunk. Mondjuk. És még 1 óra még kijutunk a találkozó helyünkre. Oda döntenénk a tojtóidészét, akkor könnyebben föl tudnánk mászni. Hallgassatok meg Krisz új ötletét. Szóval egy tojtóidészét oda kéne dönteni ott van a tojtóidészét. és át tudnánk mászni a kerítést, ami tüskés, és Iván nem akar kerítést mászni, mert tüskés. Igen, mert tüskés, és féltem a seggemet. Nagyon féltem a seggemet. Te nem félted a seggedet, Krisz? Én nem. Te szereted a hátulról főszúrnak dolgok, ugye? Persze, nagyon élvezem. Na. De amúgy anyu, tényleg remélem, hogy vízálló a fényképezőgépet, mert amúgy esik az eső, és esik az eső.